Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy kérdés, és erre a válasz. Ez egy új jóslás. Mégpedig a fő téma az középen van, jelenleg a házról van szó. De egy más kivetésnél majd lesznek más témák is. Ez egy általános jóslás, de megvan arra a lehetőség, hogy tedd fel a kérdésedet, és így a kártyák alapján megadom a választ. A díjam 4000 forint. Ezúttal a fő téma a ház. És ez mindig akkor aktuális, amikor megtekinted ezt a videót. A ház jelentheti a te otthonodat, vagy a te családodat. A ház jelentheti az ő otthonát, vagy az ő családját. A ház jelentheti a biztonság érzetét, az alapokat, egy stabil helyzetet, vagy egy közös otthon tervezését. A ház az lehet egy immobília is, ennek a vétele, vagy eladása, vagy bérlete. Tehát ingatlanokról is szó lehet. A ház jelentheti azt is, hogy ki akarsz építeni valamit, és így kihat a munkahelyedre, vagy otthonról dolgozol. Jelentheti a környezetet is, például a szomszédokat. És mi is megnézzük, hogy mi van a ház környezetében, hogy hat ki rád, vagy ő rá, hogy mit mutatnak a kártyák, és akkor így megkapod a képek alapján a választ a kérdésedre. Megnézzük, hogy mit mutatnak a képek. Itt erről a férfiről is szó van. És kicsit változtatok, így a képen. De hát erről a férfiről van szó. Ez lehet valaki a környezetedben, vagy valaki a családban, például a testvéred. A férfi utal a férfiakra is általánosságban, vagy jelentheti a te lelki társadat. Az ő gondolataiban megjelenik a ház, meg megjelenik a nyilvánosság. Valami kiderül, így családon belül, vagy szeretné megkapni a nyilvánosságon az elismerést. És itt a ház jelentheti az otthonát. Lehet, hogy nyíltan beszél veled, és szeretne valamit változtatni, szeretne veled egy közös otthont kiépíteni. Előtte a kígyó jelentheti a változásokat, a megújulásokat, vagy a gyógyító erőt, a ház utalhat a családra. Lehet, hogy valaki beteg a családban, de nem túl jó a kezelés, mert itt van a hamisság. A kígyó az jelentheti azt is, hogy ezen a területen dolgozik. Egészségügyi területen, mint például orvos, és ott a munkahelyén vannak problémák, hamis személyek, hiszen a ravasz róka jelentheti a hamis személyeket is. Előtte a kígyó az lehet egy nő is. Vagy valaki a családból, hiszen a ház utalhat családi kapcsolatokra, vagy lehet a volt társnője is, és itt lesz változás a családon belül, hiszen a gólyák jelentik a változásokat, itt van a ház a közelben, ez lehet egy költözködés is. De nem lehet megbízni a nőben, hiszen itt van a hamisság. Azon kívül itt van az ostor, ez a nő így tervezi, hiszen a képek a gondolataiban megjelennek, így tervezi, hogy megbántja őt a nyilvánosságon. Az is lehet, hogy ez a nő pletykás,
és rossz fénybe teszi a nyilvánosságon. De ez a férfi változtat a dolgokon, hiszen kezébe veszi a kulcsot, lezár valamit, például ezt a kapcsolatot, vagy a hamisságot. Itt a gólya jelenti a változást, ez lehet egy költözködés is. És a kulccsal kinyílik egy új ajtó, az itt is látható, ez a jövő, a lehetőségek, ami így a gondolataiban megjelenik, tehát ő tervezi ezt, és a gyűrű vagy jelenti a házasságát, amit lezár, vagy jelentheti a kapcsolatot veled, hiszen nyitott erre. Tervez egy közös otthont, költözni szeretne, változik nála valami a családon belül, lezár bizonyos témákat, kapcsolatokat, megváltozik a helyzet, keresi veled a kapcsolatot, nyitottabb hozzád, és a ház, a gólya jelenti a költözést, vagy szeretne oda költözni hozzád, vagy közli veled, hogy elköltözik, vagy tervezi azt, hogy veled együtt ki tudjon építeni valamit. A ház utalhat a munkára is, egy olyan cég, amolyan családias, vagy a saját céged, ott a munkahelyen vannak azért problémák, van egy hamis személy, lesznek munkahelyi változások, szerződések, ajánlatok, és egy férfi segít neked ebben, ha munkahelyi témákról van szó. És ez volt a felvétel, egy kérdés, és erre a kérdésre a válasz. Ha tetszett ez a felvétel, vagy ez a jóslás, örülnék annak, ha leírnád a kommentárba, vagy jelentkeznél a csatornámra. Köszönöm szépen! És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderám!